Elhelyezem a földszinti oszlopokat. Kiválasztom az oszlop eszközt, és dupla kattintással az ikonjára megnyitom a beállító ablakot. A fontosabb beállítások a következők. Az oszlop magassága, ami most 2,7 méter, az elhelyezési magasság 0 méter, 4 szög keresztmetszetű lesz 12x25 cm oldalélekkel, függőleges oszlop lesz, az anyag jelölése vagy sraffozása, ami a fa lesz, a modellcsoportban a 3D-s felületi anyag, ami fa-tölgy lesz, végül az elhelyezési vagy horgonypont megadás, ami legyen most a bal felső sarok. Az oszlopot e pontjánál fogva helyezzük le. Az OK-ra kattintás után a program rögzíti a beállításokat. Az oszlop elhelyezéséhez kinagyítom az alaprajz bal alsó sarkát. Az oszlop elhelyezési segédeszközeinél választhatom a normál, illetve az elforgatott módot. Jelenleg a normál elhelyezésre van szükségem, így azt hagyom beállításként. Bekapcsolom a rasterháló érzékelést, majd leteszek egy oszlopot erre a rasterpontra. Ezután kikapcsolom a rasterháló érzékelést. Ahhoz, hogy az oszlopot illeszthessem a fal síkjához, ki kell jelölni. A nyíleszközzel az oszlopot kijelölöm, majd kiadom a szerkesztés menüből a vitt parancsot. Ezután, mivel az oszlop bal oldalát akarom illeszteni a falsíkhoz, a bal sarkára kattintok és mozgatom az oszlopot. Ráteszem a kurzort a fal élére, mire megjelenik egy szaggatott szerkesztővonal. A kurzort most nagyjából derékszögben ütköztetem a szerkesztővonalhoz, és ahol megjelenik a derékszög jelzés, ott a vetítés merőleges lesz. Kattintva elhelyezem az oszlopot, ami most már illesztve van a fal külső síkjához. További 3 oszlopot teszek még le, amihez a meglévőt fogom sokszorozni. Kijelölöm ismét az oszlopot. A szerkesztés menü sokszoroz parancsra kattintva megjelenik a sokszorozás ablak. A sokszorozás módja legyen az eltolás, 3 másolatot készítünk, és az adott távolságon elosztva sokszorozom. Kattintok az OK-ra. Mivel az oszlop jobb oldalát fogom illeszteni, így a jobb sarkára kattintok. Visszahozom az előző nézetet, majd a Shift billentyű nyomvatartásával rögzítem a vízszintes irányt. A kurzort a másik falsarokpontra teszem, ezzel levetítem a falsíkot, majd kattintok. Elkészültek az oszlopok, melyeket a program az adott szakaszon egyenletesen oszlatott el.